A Roma Képműhely 2011 óta itt a Doku Artban az ELTE médiatanszék keretében működő független közösségi filmklub. Legfontosabb célunk a romákkal kapcsolatos társadalmi kérdésekre irányítani a figyelmet, a roma közösségi média és a roma értelmiség kulturális, politikai teljesítményeinek megismertetésével. Úgy gondoljuk, a romák láthatóságának és az etnikai kisebbségekkel kapcsolatos hatalmi kérdéseknek az elemzése kulcsfontosságú a roma ellenes előítéletek riasztó mértékű növekedésének megfékezésében. A Roma Képműhely egy dokumentumfilmes klub, ahol a képek, a film segítségével értelmezzük ezt a társadalmat, és azt, hogy milyen itt romaként élni. Szerintem egy nagyon fontos téma a hatalomnak és a látványnak a viszonya. És tehát az, hogy ki nézhet, ki láthat, ki láthat egy köztéren, ki láthat egy statisztikai adat formájában, stb. És az, hogy erről a dologról ilyen könnyen tudunk beszélgetni, ez viszont nem jelenti azt, hogy igazából tudnánk, hogy ez pontosan mit is jelent. Mert hogy ennek a problémának a szerkezete, és ezek a fő kérdéseknek a kimenete, ez nem egy egyszerű dolog, és ez egyszerűen szóval nem gurul el, anélkül, hogy ezt ne beszélnénk meg. És hát magunk között szóval a Roma Képműhely ez még másról való lenne, mint hogy ezeknek a nagyon szövevényes, de ugyanakkor bosszantóan mindennapi kérdéseknek a megbeszélésére szerződött. Olyan dolgokat láttunk ott, amikhez egyébként szerintem semmilyen más fórumon nem fértünk volna hozzá. Tehát akár azért, mert már időben távolabb voltak, akár azért, mert olyan szűk réteg számára elérhetőek ezek a létrejövő értékek, amik tényleg egyáltalán nem kerülnek be a mainstreambe, és hogyha nem azokban a körökben mozogsz, akkor nem jutnak el hozzá. A kisebbségi státuszban lévő alkotók nagyon gyakran nem kapnak kellő figyelmet, marginalizált státuszban maradnak, és ezért nem tudnak részt venni a róluk szóló diskurzusok, az őket érintő reprezentációk formálásában és alakításában. Ezzel párhuzamosan viszont egyre nagyobb az igény a kisebbségeket érintő negatív sztereotípiákra, épp ezért van nagy szükség a lebontásukra irányuló elméleti munkára és alkotói törekvésekre. A Roma Képműhely és Pócsik Andrea vezetésével ennek tudatában azt a nagyon izgalmas lehetőséget rejti magában, hogy úgy tudhatunk meg többet a romákról, hogy közben nem csak szemlélői, hanem maguk a szereplők is vagyunk. Ez a fajta közelhozás, amit a kitűnő filmesek munkája, mint lehetőséget kínál nekünk, azt hiszem, hogy nagyon sokat tud segíteni egymás kölcsönös megismerése és elfogadása ügyében. Többségi szemmel nagyon könnyen összejön az illúzió, hogy valaki lát egy cigányt, és azt mondja, hogy ő a cigány, és ez egy nagyon gonosz illúzió. És ez abszolút nem úgy van, hogy valaki mondjuk teszem azt egyetemista, és akkor már is tisztán látja a világot előítéletek nélkül, hanem hogy meg kell tanulni először magunkban leépíteni ezeket az eszencialista illúziókat és reflexeket, és utána nekiállhatunk változtatni a világon is. Nekem egy nagyon speciális filmklubként jelentek meg, ahol nagyon speciális érdeklődésű és nagyon elhivatott emberekről lehet olyan témákról mélységében beszélni, amelyekre egyébként nem sokszor van nyílt térben, nyilvános térben lehetőség. És azt hiszem, hogy ez a nagy trüvája az egészben, hogy azt hiszem, hogy magát a műfajt is sikerült megújítani, amennyiben közösségileg gondolkodunk, közösségileg válogatjuk ki, hogy milyen filmek szerepeljenek rajta, és maga a vetítés folyamata is azt hiszem, hogy más, mint egy normál filmklub esetében, és ezt nagyon jónak találom. Részben, és nyilván részben a múltban készült, a múlt alatt akár érthetek több száz évvel ezelőtti képi ábrázolást, akkor még festményt, később fotót, majd a filmeket, amelyek ma nem is direkt módon hatnak, de áttételesen minden bizonnyal hatnak.
hatottak azokra az alkotókra, akik mondjuk már az 50-es, 60-as években készítettek szép fotókat, vagy később, vagy filmeket. Tehát ebben az értelemben egy tartom nagyon fontosnak, és amit az Andi csinál ebben a műhelyben, az valójában egy nagyon szerethető, szerves folytatása annak, amit mások talán már elkezdtek helyzetükből következően némileg pár évtizeddel korábban. Középiskolában már egy jobb középiskolában jártam, aztán az eltérés, és például az eltén sincsenek romák. Szóval számomra ez a furcsa mindig, hogy nincs ez a találkozási pont meg, és a műhely meg erre jó. Szerintem betekintést nyújt egy olyan világba, amiben kívülállóként nincsen semmi esélye az embernek bele. A dokumentumfilmek elemzése ahhoz segít minket hozzá, hogy meglássuk azt, hogy milyen folyamatok zajlanak a társadalomban, és ennek folytán ezek a hallgatók, ha majd az életben kimennek, akkor szerintem a Roma Képműhely tapasztalatán keresztül sokkal tudatosabban fognak tudni gyártani, készíteni mozgóképeket más emberekről, a társadalom különböző résztvevőiről. Én úgy érzem, hogy ez alatt a 2 év alatt egy valamekkora rálátást nyertem arra a szénára, arra a tudományos világra, ami ma Magyarországon roma témával foglalkozik. Legalábbis egy részét láthattam testközelből is. Tudtam találkozni és meghallgatni olyan embereknek a véleményét is, a látásmódját, így a világról alkotott nézeteit, akikkel soha nem találkoztam volna, és soha nem tudtam volna akár így a saját gondolataimat így rákapcsolni ezekre a különböző világlátásokra. Azért vannak együtt emberek, mert tudják, hogy amit csinálnak, az nagyon érdekes, teljes figyelmükkel ott vannak ezeknek a filmeknek a megbeszélésén, és ez egészen átlagon felülő egy ilyen különleges hangulatot ad. Nekem nagyon fontos az, hogy legyen egy olyan hely, ahol a roma reprezentációról beszélgethetünk tabuk nélkül. És nem az a fontos, hogy szeressük egymást, hanem az a fontos, hogy megértsük egymást. Meg ami jó benne, hogy olyan típusú duma van, ami egyértelművé teszi az én szerepkörömet. Tehát nem érzem magam egy ufónak ebben az országban. Sőt, kimondottan humanoidnak érzem magam, amikor a Roma Képműhelyen semmibe én járok.